Jó estét! Most már mondhatom jó estét, hiszen lassan sötétedik. Ilyen kellemes időutazások után, és tekintve arra is, hogy már kicsit fáradunk, és később egy rövidebb megemlékezés, de ugyancsak időutazást szeretnék megosztani önökkel. Nem is készültem egy nagy, illetve egy hosszú előadása. Tulajdonképpen pár képet hoztam magammal. Abból indultam ki, arra gondoltam, hogy hát én egy pár évet, 7 évet húztam le a Jázánál. Igazából nem vagyok modellező, nem vagyok matematikus sem. Rendszeranalízisben sem publikáltam. Viszont egy csodálatos 7 éven volt a Jázánál, ami meghatározta az életemet, a pályafutásomat, és remélhetőleg azt a környezetet is, ahol dolgoztam. Azt a címet adtam az előadásnak, hogy alkalmazott rendszeranalízis a gyakorlatban. Gyakorlatban dolgozom most az élelmiszeriparban. Az elmúlt 10 évben a Ferrero-nak, Nestlé-nek és a Barry Callebaut-nak, tehát csokoládéiparban dolgoztam. És ennek van egy oka, de hát, hogy a Jáza után miért kötöttem itt ki, ez pedig ez, amit ez a szlogen, illetve ez a mondás, amit a David Gray professzortól vettem át, amikor eljöttem a Jázától, ugye a tudomány, a politika nélkül tudomány, de ugye a politika tudomány nélkül a szerencsejáték. És ez tényleg nekem nagyon fontos, ez meghatározza az életemet, ugyanis hát kezdjük ott, hogy Magyarországon nem sokat laktam, összesen 4 évet laktam Magyarországon, Erdélyben születtem, és 4 évet töltöttem itt gimnáziumban. Utána Kanadában, Finnországban, Ausztriában, aztán Luxemburgban töltöttem az elmúlt már 28 évet. Ezért is jegyzeteltem, mondtam, nem fogok leígni azzal, hogy a magyaromat, de hogy nem hozom el a mondani valómat. De engem mindig is érdekelt a logika és a matek. És a gimnázium után Új-Zélandon végeztem a tanulmányaimat, akkor hallottam először a Jázáról. És valahogy nem érdekelt ez az egész. Tehát természettudományokról, tehát mezőgazdaságról tanultam, és még mindig nem tudtam 23 évesen, hogy hát mégis mit szeretnék, hol fogok kikötni. Nagyon érdekelt ez az angol-szakszon hozzáállás a kutatáshoz, de hát ilyen kutatás alapú mesteri diplomát akartam szerezni, de akkor hallottam a Jázáról először. És miután hazajöttem, akkor már egy osztrák barátnőm volt, hazajöttem, és akkor el is vettem feleségül, hogy addig jár a Korsó a kultra, illetve külföldre, amíg el nem törik. És amikor hazajöttünk, akkor elmentem a Jázához. És akkori mentorommal, a Fábián Wagnerrel találkoztam a könyvtárban, mert ki volt írva egy állás egy posztdoktornak. Nekem akkor még a mesteri fokozatú diplomám se volt meg, de nagyon akartam vele beszélni. És mondta a Fábián, de hát mégis mit akarsz itt? Hát, hogy ez valami fantasztikus, ugye erről olvasom a könyveimet, amit most csinálok, az igazából nem érdekel, de hogy a Jáza az mennyire érdekelne. És úgy javasolta, hogy hát fejezzem be a tanulmányaimat először is, aztán majd jöjjek vissza a Jázához. Utána végül beszélgettünk még a következő hetekben, és kaptam egy állást a Jázánál, akkoriban a Greenhouse Gas Initiative, tehát a GGI egy ilyen áthidaló együttműködés volt, és azt koordináltam. És érdekes módon, amikor az első hetekben, amikor a Jázánál voltam, akkor kérdezték sokan, hogy hát te vagy Tóth Géza, biztos a Tóth Ferinek és az Évának vagy a fiam, akik itt vannak. Hát nem, ugye a Tóth az egy gyakori név. De hát így kötöttem ki a Jázánál. A Jázánál 7 év alatt 8 programnak dolgoztam. Ugye ezért is, ezt azzal is magyarázhatom, hogy
még az elején akkor sem tudtam, hogy ugye mit szeretnék. Viszont ez a tudományéség, ez a vágy, ez bennem volt, és ami igazán érdekelt, hogy lehet ezeket összekötni. Ezt már akkor is észrevettem. A Jázánál is, hogy hát az igazán izgalmas projektek, azok ezek az ilyen együttműködő projektek, ahol ugye a Markus Amannal kezdtem el dolgozni, ma körülbelül most 15-16 éve, de hát ugye a levegőszennyezés, az üvegházhatású gázok, a szoció, illetve a társadalmi gazdasági vonatkozásai, ezek voltak az igazán érdekes témák. Ezért én vándoroltam. Az akkori HRS igazgatónak, Walter Voigtnak, én voltam a rémálma, hiszen minden évben jöttem legalább egyszer, és mondtam, hogy hát én váltani szeretnék, és most megint csak egy másik programnak fogok dolgozni. És ugye említettem, hogy hoztam néhány képet. Akkoriban kezdtem el egy grúz projektet 2011-ben, az orosz megszállás után, illetve közben, mert egyszer voltam ott, és utána jött a második orosz megszállás, akkor Grúzia egy elég szomorú állapotban volt. És ugye mezőgazdász alap tudással, és a széndioxid kvóta kereskedelemnek a pozitív hatásait keresve, voltam Grúziában egy projekttel kapcsolatban, aztán beleszerettem az országba és ebbe az egész, tehát a projektbe, a környezetbe. És hát ott megalapítottuk a magyarú termesztésnek magát a magyarú termesztés, de azt annak alapján, annak a JÁZA modellnek alapján, ugye a Global Agroecological Zoning Model, hát a Grúziában rengeteg elhagyott hely volt, és meg kellett találni, hogy mit, hol érdemes termeszteni. De hát ez érdekelt, hogy lehet a JÁZÁ-nak a modelljeit tényleg alkalmazni. Mert hogy alkalmazott rendszeranalízis, az jól hangzik, de hát ezt hol használjuk a világban. Engem viszont a világi dolgok érdekeltek, de hát mindig arra törekedtem, hogy a JÁZÁ-nak a jótékony hatásait, az eredményeket, ezeket a dokumentált tudást, azt kivinni az iparba. És de hát így kezdtem el dolgozni a Ferrero-val, aztán később a Nestlé-vel, ahol már a fenntarthatósági politikájukért voltam felelős, mind a Ferrero-nál, mind a Nestlé-nél, a Ferrero-nál a pálmaolaj, kakaó és cukornád nyersanyagokkal, az egyéb cégeknél pedig a klímaváltozást csökkentő, illetve az adaptációs és mitigációs politikájukat fejlesztettük a csoportjaimmal. Tehát ezek olyan cégek voltak, akiknek hiányzott. De úgy mondanám, hogy ezek a cégek tapogatóztak a sötétben, amikor arról volt szó, hogy hogyan változtassák meg a politikájukat, lehet ebből pénzt csinálni, igen vagy nem, de hát az alkalmazott rendszeranalízis az hiányzott ezekből a politikákból. Többször sikerült összekötni a JÁZÁ-t ezekkel a cégekkel. Ugye említettem a globális, tehát a Global Agroecological Zoning Modelt, amit mindegyik cég használt, ugyanakkor a YSSP programot is támogatták, többször nyári, tehát a YSSP PhD-sek jöttek hozzánk, és tehát ezt mi cseréltünk, és így kialakult egyfajta kultúra, amit azóta is hiányolok. De hát szeretném látni azt, hogy a JÁZA és a külvilág között, a JÁZA és a különböző iparágak között megnövekszik az együttműködés. Szerintem erre nagyon is szükség van. Végül ez a projekt, amit felhoztam itt, ebből sikerült doktorálnom is, mivel
Több országban, több egyetemen keresztül is csináltam, végül Grúziában kaptam a doktori diplomát, és egy fantasztikus élmény volt. A mai napon már nem dolgozok az élelmiszer iparágnak. Orosz, ukrán, amerikai és kolumbiai kollégáimmal egy céget alapítottunk pár éve, ez a Carbon Space. Ez egy szatelites üvegházhatású gázoknak mérését megcélzó cég. Egy egyedülálló technológiával. Ugye szatelites monitoring és ilyen megfigyelő rendszerek már régóta itt vannak velünk. Ugye erdőírtást, talajhasználatnak a hatásait, ezt meg lehet figyelni már régebb óta, viszont egészen kisebb területen, tehát egy fél hektáros, egy hektáros területen megmérni a karbon fluxot, tehát hogy konkrétan milyen a karbon szekvesztrációs kapacitása egy ültetvénynek, vagy egy gyepnek, vagy egy erdőnek. Ez eddig nem volt lehetséges, és ez azért fontos, mert az iparban ugye sok a spekuláció. Annak idején, amikor elkezdtem dolgozni a Ferreróval, az volt fontos, hogy fontos volt, hogy legyenek ezek a zöld projektek. És ugye minél nagyobb, annál jobb, hiszen az jól el tudja takarni az egyre gyarapodó konfliktusokat az élelmiszer iparágban és ugye a talajhasználatban. És hogyha veszünk egy példát, ugye a súlyos pillanat, ha veszünk egy példát, ez a környezeti pusztítás és az etikátlan munkaügyi problémák, azok érintik a pálmaolaj ágazatot. És az elmúlt években sok vita volt arról, hogy hát mi az, ami fenntartható, vagy nem, vagy jobb a napraforgóolaj, illetve együk a pálmaolajat, vagy akár égessük el az autókban, de hát ez egy ilyen versatilis üzemanyag lett volna, amit ugye emberek is tudnak enni, stb., és ez majd segíteni tud a klímaváltozásban. Miközben az európai döntéshozók ugye egymásnak ellentmondó üzeneteket küldtek erről. Most az tény, és ez például az iparban nem elfogadott, illetve egy nem beszélt téma, hogy ugye a tápanyagoknak már a mezőgazdaságban egy 30-40%-a elvész. Tehát vannak talajok, ahol tápanyaghiány van, és talajok, ahol pedig a tápanyagoknak a pocsékolása megy. És ugye a magas értékű élelmiszerek, mint a hús, a csokoládé, a sajtok, azoknak pedig bőven 50-60%-a a szemétben végzi, ugye a pocsékolás, a pazarlás miatt. Ez lehet a boltokban, vagy lehet akár a mi háztartásainkban is. Ez a klímaváltozásnak egy nagyon nagy problémája, és az ipar nem támogatja ennek a pazarlásnak a megszüntetését. De hát számomra nagyon fontos volt egy olyan rendszerrel dolgozni, ami egy teljesen digitális rendszer, és ezzel nem lehet csalni. De hát, ahol erdőírtás van, vagy ahol ugye kiszámoljuk, megbecsüljük a széndioxidnak a szekvesztrálási képességét. Szerintem ez az idő lejárt, most már tudjuk sokkal konkrétabban, faktumok alapján eldönteni, hogy melyik projektnek milyen értéke van. Egy üzenetet szeretnék hátra hagyni. Ugye az idő az fontos, és a tudománynak hallatnia kell a hangját. Az ipar, a politikusok és a fogyasztók nyelvén. Úgy gondolom, nem engedhetjük meg magunknak, hogy silókban dolgozzunk, de hát, hogy a tudományos vagy az ipar munkatársainak szerintem sokkal többet kéne együtt dolgozni. Ezt a Jáza óta minden egyes board meetingen és állásinterjún elmondom, hogy ez a tudomány és a tények alapján hozott döntések, ezek fontosak. A néhány példa alapján ugye megjelenítettem, hogy a Jáza tudósai sokat segítettek ebben a szemléletváltozásban, és remélem, hogy a jövőben több olyan eredmény lesz a Jázától, amely a tudományt az üzleti életbe fordítja.
lesz a Jázán, és lehetővé teszi számunkra, hogy az ipari szektorban még több pontot összekapcsoljunk. Ez a legfontosabb motiváció és inspiráció számomra a Jáza után. És végezetül néhány képet mutatnék csupán. Egy másik példa az alkalmazott rendszeranalízis a talaj javításban, illetve a talaj minőségének és egészségének javításában, a bioszénnel kapcsolatos munka. Sikerült kollégákkal a trópusi országokban a legnagyobb eredményt elérni ezzel, és ugye amikor klímaváltozásról beszélünk, hogy a fejlődő országokban, a harmadik világbeli országokban észlelhető majd leginkább a műtrágyának, az árának a hatása, de hát ők fognak szenvedni először. A talaj minősége és a bioszén ez egy fontos implikációt. Itt van a néhány kép, amit említettem, fontosabb emlékek a Jázától. Ugye sok minden, a 7 év alatt több igazgatónk is volt, híres emberek, fontos emberek megfordultak, ők mentoraimon túl, ugye Ban Ki-moon is egy nagyon fontos személyiség volt. Ez egy különösen érdekes nap volt számomra. Ugyanakkor mi alatt ott voltam a Jázánál, beindítottuk ennek a kultúráját, hogy minden igazgató ültessen egy fát. És egyik legkedvesebb igazgatóm, a Lane Hordijk itt ültet éppen a legelső fát, miután ennek kultúrája lett. És persze mi is sokat beszélgettünk munkáról, nem csak a számítógépnél, hanem a számítógép mellett is. Illetve felejthetetlenek voltak ezek a nyári programok, akár az Ázsia nap, vagy a nemzetközi napok. Rengeteg munka, nagyon sok odafigyelés ment, ezek lett befektetve ezekbe a eseményekbe, és szerintem emiatt is maradandó élmény ez mindannyiunk számára. Köszönöm a figyelmüket, ezt szerettem volna megosztani. Ma este.